Mindenki hallott már szarvasmarháról, tehénről, bociról, de mit érdemes tudni még erről a lenyűgöző állatfajról? A szarvasmarha az első háziasított fajok egyike, emlős állat, párosujjú patás, növényevő és kérődzik. A nőstényeket üszőnek, a hímeket bikának, az utódokat borjúnak, az anyaállatot tehénnek nevezzük. A legelőn együtt tartott, különböző korcsoportú állatok az előbb említett tehenek, borjak, bikák és növendékek csoportja, a gulya. A szarvasmarhatartás és tenyésztés világszerte elterjedt. Ma már kevésbé tartják háznál, sokkal inkább állattartó telepeken találkozhatunk vele, ahol alapvetően élelmiszertermelés céljából tartják őket. Több száz fajta létezik, hasznosítása alapján 3 nagy csoportba sorolhatjuk őket. A tejhasznú fajták által termelt tejből a tejfeldolgozás során sokféle tejtermék készül. Egy tejelő tehén napi 20-30, de akár 40 liter tejet is adhat. A húshasznú fajták jellemzően formásabbak, izmosabbak, a borjaik gyorsabban gyarapodnak a tejelő fajtákéhoz képest. Tavasztól őszig többnyire legeltetik őket, tartásuk célja a marhahús előállítása. A kettős hasznosításúakat, mint a hazánkban őshonos magyar tarka szarvasmarha fajták, a tejtermeléséért és a húsáért egyaránt tartanak. A szarvasmarhák tehát nem házi kis kedvencek, hanem a gazdasági haszonállatok közé sorolhatóak. A szarvasmarha nagy testű állat. A szarv a homlokcsont nyúlványa, ami csak néhány fajtánál hiányzik. A tehenek súlya a fajtától függően 600 és 900 kg közötti. A bikák akár 1 tonna feletti testsúlyt is elérhetnek. Felső ajka módosult, az ornyilások közötti tájékkal egybeolvadt, ezt nevezzük szutyaknak. Egy kifejlett marhának 32 foga van. Érdekesség, hogy a felső állkapcson a metsző és a szemfogak hiányoznak, az alsó fogsorban azonban megvannak. Növényevő állatok a szálas takarmányt, a füvet és a szénát a nyelvükkel körülcsavarva a szájukba húzzák. A legelés során a füvet a felső foghíjas szél és az alsó metszőfogak közé szorítva egy rántó fejmozdulattal tépik le. A szarvasmarhának összetett, 4 üregű gyomra van, az emésztése során kérődzik. Az állatok csak pihenés közben kérődznek, akár állva, de legszívesebben fekve. Naponta összesen akár 8 órát is ezzel tölthetnek. Kérődzés közben tipikus körkörös rágó mozdulatokat végeznek. A kérődzéshez egy tehén 60 és 180 liter közötti mennyiségben termel nyálat. Évszaktól és hasznosítástól függően egy kifejlett szarvasmarha napi vízigénye 60 és 120 liter közötti, sőt, a nyári forró napokon még ettől több is lehet. A mi telepünkön húshasznú szarvasmarhát, az egyik legnépszerűbb francia fajtát, limuzinokat tartunk. Az általunk tenyésztett és felnevelt állatok túlnyomó többsége az értékesítésük után új gazdaságba kerül, mint tenyészbika vagy tenyészüsző, és ott tölti élete hátralévő részét.